de nem mindig közvetlenül vannak ezek a dolgok kifejezve. Ugye, tudjuk, hogy Dám, mert egy fejlett vajsnáv volt. Ugyanúgy, mint amikor a szó jámborság van használva odaadásra. Szóval amikor punya van használva, de igazából bhakti jelent. Kifejezés, úgy általában, ugye meg kirtát egy kicsit más, mint egy dám. Kirta az egy szent hely, de nem szükséges, de nem Krisnának a lakhelye. De egy dám egy kirta. Szóval azt, hogy mondani, ugyanúgy, mint punya, az nem bhakti, de a bhakti az punya. Szóval lehet használni, így változatosan a szavakat. És sokszor az ad egy olyan általános, ami könnyebben megközelíthető általános emberek, mint a Dám nem annyira használt szó. A prakat megnyilvánulással kapcsolatban, hogy a démonok, akik megtámadják Krisnát, akkor ők nem látják, hogy ez Dám. Tehát lehet az is, hogy amikor Krisna elhozza Vrindávant és megnyilvánítja, amikor ő itt van személyesen, akkor vannak olyan személyek, akik nem látják ezt? Hát látják. Ők látják. Szóval mondjuk azt, hogy ők látják. Van ennek még részlet, ezért azt mondjuk, hogy az úgy konkrét, hogy Jiva Goswami magyarázza, hogy igazából ők látják, amit látnak, az a vászja. Ugyanúgy minden közvetlenül is látják, Krisnát is az a vászja. De az úgy konkrétan inkább az általános megértés a legkönnyebb, hogy csak